Sziasztok, Dani vagyok. Várjál. Sziasztok, Dani vagyok. Ez itt egy dolog, ami van nekem otthon, nem egy igazi, hanem egy játék. Na jó. Úgy van, ahogy megmutatom. Aki tudja, hogy milyen pisztoly ez, akkor adok neki egy csokit. Vagy adok csokit. Ez valami C.6-os Galaxy airsoft gun. Ez valami játék, valami. Most kaptam. Na jó, nézzük meg. De azért ez nem építő, hanem... Oké, ez a helye. Na, bocsi. Na, vedd már ki azt a bolondot, micsodát, megvan. Ez a tölténye. Föltöltöttem. Ez itt micsodája. Ez itt neki a legesleg világon. Pisztoly. Pisztoly olyan néz ki, hogy így lősz valakit, például az üdítőt, akkor az üdítőt vagy az őrkapitányt. Na jó, ezt itt van alul. Na várjatok, egy kicsit sötét lesz. Na, itt is vagyok, de olyan halka beszélnek, hogy fáj a torkom. Nem tudom miért, lehet, hogy nagyon ordibáltam a micsodával, és nagyon fájt. Na mindegy. Na oké, fel kell húznom. Már megint itt a sötétség. Oké, felhúztam. Na, ide csírúzzuk ide. Nem itt, az. Nézzük meg az én ágyamat. Hoppá! Ott van egy nyom. Hogy itt van a golyó. Akkor vissza kell rakni. Ezt a gombot kell nyomnunk. Bárhogy itt csinálod így, akkor nincs benne töltény. Na az a jó, hogy elmondom srácok, hogy pillanat. A másik. Na jó. Szóval, ez egy valami szuper van nekem pisztolyom, de ez nem igazi Jó, ott van egy. Jó, de hülye vagyok. Miért nem sortatok? Így nagyon sok van, nem tudok számolni. És fogalmam sincs, hogy hány forint lehet ez. Fogalmam sincs, egy ilyen Ázsiában voltunk és ezt vettük. Mert van nekem ilyen régebbi szürke pisztolyom, nem hasonló ilyen, hanem ilyen nagy, de ez megdöglött. Vagyis nem döglött meg, hanem Istenem, hanem nem működik. Nézd, a tesóm ment bulizni a telkemre. Tudod, hogy látjátok ezt? Na, az a feladat, hogy nem így kell fogni, hanem így. Vagy így is lehet, hogy mit a kémbe. Így. Nézzétek. Várjatok, ez nem látszik. Na, ezt figyeljétek a trükköt. Azt nem hiszem el. Egy pillanat. Várjál, gondolkodok. Megvan. Ez nem sikerült. Na, jó, még egyszer. Láttátok? Nem, na ez a kém. Vagy a messzire csinálom, ezt nézzétek. Na jó. Na elmondom, hogy kell csinálni pörgetést. Rám nézed, hátratolod, ez egy ujjat lobogsz, és utána átolod a nagy ujjat, és utána, hogy pörgetted, akkor megfogod így, és utána
Nézzétek meg itt gyorsan. Na jó, az nem sikerült. Na, nézzétek újra. Erősen meg kell nézni. Először hátra. A 4 ujjak a kert, csak a kis mutató ujj az maradjon. És utána nagy ujj, és pörgetsz. Jó. Van ilyen, hogy így van. Besúrtam. Nézzetek meg. Ez gyorsabban kell. Nézzetek. Na, láttátok? Na, elmondom még egyszer. Ez a tanulság. Ránézed, hátratolod, leengeded mindent, nagy ujjal segíts, a másikat nehogy azt hiszék, hogy itt van. Na jó. Ez kicsit nagyon nehéz feladat. Na, megmutatom még egyszer. Ez az utolsó feladat, amit meg fogjuk tanulni, oké? Okay? Na né. Ránézed, hátra, lobogsz, erőre és utána. Na, próbáljatok így. Ránéz, hátra, lobog, erőre, ránéz, hátra, pörgetés, nagy ujj és mehet. Bam! Na jó, van még egy valami. Azzal nem fogtak elhinni. Na ez nagyon szép. Elmondom, hogy leengeded minden. Leengeded a nagy ujjt, a kapbeújt, gyűrűt, meg a kis ujjt. Na ilyen, ezt nézzétek. Nézzétek! Na, ez szuper volt. Na, nézzétek. Leengeded mind a 4-et, az utána lebogsz, és utána. Na jó, megmutatom, hogy kell. Először, tudom, hogy nem